És csinálunk egy Wunderschönes videót. Gyönyörű. Csodás. Mondj valami értelmeset. Kiköszönjük. Következő egyén. Hogy liter fejem. Tedd fel a YouTube-ra, mert akkor legalább biztosak lesznek benne, hogy nem én dugom a sziszkát. Aha! Köszönöm? Még a végig kiderül valami segítve. Te még nem vagy rajta. Te még nem vagy rajta. Tessék. Jó, oké. Elég is. Meg fogja vágni. Elég ennyi.